Sziasztok! Ebben a videóban ezt az FN Irsi digitális kétlencsés éjjellátó készüléket fogjuk megnézni. Az elmúlt napokban, illetve az elmúlt estéken már többször használgattam, ezért kellő mennyiségű tapasztalatot szereztem vele. Úgyhogy ebben a videóban el fogom nektek tudni mondani azt, hogy mit tud ez a készülék, főleg azt, hogy ahhoz képest, hogy például a dobozon meg a leírásban a gyártó mit ígér, ahhoz képest azokat a dolgokat tudja, azt minden esetre már itt az elején elmondhatom, hogy azzal együtt, hogy ez nem egy professzionális kategóriás készülék a 30 000 forint körüli árával, de működik, teljes mértékben lehet vele látni akár tök sötétben is, és ráadásul egy hozzáadott a csomag részét képező microSD kártyára digitálisan rögzíteni is tudja az általa látott képet, és ez a funkciója is teljesen jól működik. A videóban megnézzük, hogy hogyan, milyen minőségben tudja mindezt, és hogy a gyártó által ígért dolgokat ő mennyire tudja hozni. Tartsatok velem ma is! Na de hogy éjjellátó? Hát az egyáltalán mire jó? Hát itt a gyártó a dobozon fel is sorolja nekünk, hogy szerinte mire jó. Azt írja, hogy vadászat, horgászat, kempingezés, security, tehát mondjuk mit tudom én, éjjeli őrzés, outdoor sports, tehát mondjuk mit tudom én, túrázás vagy terepfutás, illetve search and rescue, tehát ilyen kutatás-mentés területén jól használható szerintük egy ilyen éjjellátó. Tulajdonképpen szerintem is valóban ezek lehetnek azok a területek, ahol jól jöhet egy ilyen, hogy például vadászat során ugye azt nem kell magyarázni, a keresés kutató-mentő munka esetén nem kell magyarázni, egy éjjeli őrnek is teljesen jól el tudom képzelni, hogy segíthet, hogyha a bódéjából éjjel a telephelyet így végig tudja nézni egy ilyen készülékkel, és nem kell baromi erősen zseblámpáznia, amivel szerintem jóval kevesebb dolgot lehet látni éjjel, mint egy ilyennel. Majd mutatni fogom, mert természetesen készítettem már vele felvételeket, hogy mi az, amit tud, mi az a távolság, meg mi az a képminőség, amit ez igazából éjjel sötétben tud. Szóval ilyenekre alkalmas, de hogy minek nekem? Hát igazából én nem vettem volna magamnak ilyet, és nem is vettem. Megkeresett ez az FN Irsi cég. A honlapjuknak a linkjét, a webshopjuknak a linkjét berakom a videó leírásába. Ott egyrészt ennek a technikai paramétereit is meg tudjátok nézni, mert én mindent nem fogok felsorolni, mert tök felesleges, hiszen ott meg tudjátok nézni. Meg azt is látni fogjátok, hogy egy csomóféle ilyen elektronikus kütyűjük van, tényleg a multimétertől kezdve nagyon sokféle ilyen USB ellenőrző, feszültség és egyéb ellenőrző készülékektől kezdve a pH mérőn át nagyon sok minden, hogy küldenének dolgokat, hogyha csinálnék róluk videót, és aztán én írtam is nekik egy 5-6 termékről egy listát, amiket el tudok képzelni, hogy tudnék itthon használni, meg be tudnék mutatni, és akkor azt mondták, hogy jó, hát elsőre legyen egy, és akkor ezt választottam, mert igazából éjjellátót én még sose próbáltam, és azt gondoltam, hogy ez vicces, meg érdekes lesz kipróbálni, hát tulajdonképpen az is volt. Ahogy mondtam, a technikai paramétereit nézzétek meg a honlapon, a betett linken, de azért néhány dolgot elmondok. Ez egyébként egy ilyen, hát tulajdonképpen egy távcsőnek néz ki, és valójában az is, mert ha jól rémlik, na most ebben nem vagyok biztos, de talán 4-szeres nagyítása van. Most ezzel nem akarok hülyeséget mondani. A lényeg, hogy egy elég jó nagyítása van, tehát tulajdonképpen valóban távcsőként lehet használni, de a kinézete ellenére nem így ezen a két lukon kell belenézni, hanem itt ezen az oldalon, látod, itt egy korábbi felvételt mutatok is rajta, ugyanis ez egy digitális kütyű, le is tudja játszani a felvett képeket, vagy felvételeket, de ne szaladjunk ennyire előre. Szóval a lényeg az, hogy itt a hátulján tulajdonképpen van rajta egy ilyen digitális kijelző, és akkor elől pedig a két
végződés közül az egyik az egy optikai lencse, amely mögött található a digitális képérzékelő, és itt manuálisan ennek az elforgatásával lehet élességet állítani, nyilván attól függően, hogy milyen távol lévő dolgot nézel vele, attól függően be lehet állítani az élességet, ez nagyon finoman mozgatható, teljesen kellemes, jó minőségérzetű ez az élességállító tekerentyű. A másik oldal viszont, ami ugyanúgy néz ki mind a kettő, de ennek ellenére itt azért látszik a kamerán, hogy nem egyformák, ugye ez egy optikai lencse, ez pedig egy infra lámpa tulajdonképpen. Ez az, amivel éjjel a teljes sötétségben tulajdonképpen egy az emberi szem számára láthatatlan fényt bocsát ki, egy infrafényt bocsát ki. Ez elég erős, mert viszonylag messze el tud hatni, és a teljes sötétségben úgy tud látni a készülék, hogy ennek az ezáltal kibocsátott infrafényben képes látni tulajdonképpen a digitális képérzékelő, és akkor úgy tud ilyen fekete-fehér felvételeket készíteni. Itt látszik a képen a szalonna, a kotyós fekszik éppen a kapun belül, majd mutatok felvételeket. És kétféle módon használható, itt most mutatok megint egyet, látod, ez színes, nem olyan fekete-fehér, mint az előbb, tehát meg tudja azt csinálni, hogy nem működteti ezt az infralámpát, hanem egyszerűen csak egy meglehetősen nagy érzékenységű benne ez a belül lévő digitális képérzékelő, és ez a kép, ez a felvétel, amit most látsz, ez már ilyen, hát meglehetősen sötétben, ilyen nagyon félhomályos, már szinte esti sötétségben készült, és ahhoz képest egészen világosnak tűnik, tehát addig, amíg van valamennyi fény, addig működtethető így, hogy nem kapcsolod be az infralámpát, és akkor egy színes képet tud adni. Hát ez látható, hogy azért ez képzajos, de tulajdonképpen kivehető rajta minden, és akkor, amikor viszont tényleg elfogy a fény, akkor, amikor tényleg éjszakai sötét lesz, akkor viszont 3 fokozatban állítható ennek az infralámpának az erőssége, nyilván attól függ, hogy milyen erősen, és ennek megfelelő az is, hogy milyen távol tudja megvilágítani a dolgokat, és ennek megfelelően olyan távolságig fognak látszani a kijelzőn, a felvételen a dolgok. Hát nyilván azt figyelembe kell venni, de ez ugyanezt történik akkor is, hogyha egy zseblámpával világítasz este, hogyha mondjuk egy bokor, vagy faágak, vagy bármi fűszálak az tulajdonképpen a tekintet útjába kerülnek, amik közelebb vannak, mint a háttérben lévő dolgok, akkor azok, mivel közelebb vannak, azokat sokkal erősebben világítja meg a fény, és ezért azok nagyon világosak lesznek, és ezek miatt akár a mögöttük messzebb lévő dolgok nem fognak látszani. Tehát amikor ezt a tök sötétben az infralámpát használja az ember, akkor ezt figyelembe kell venni, hogyha van valami, például mit tudom én, egy drótkerítésen keresztül nem tudsz így keresztül nézni, mert az a közel lévő valami annyira világos lesz, azt annyira erősen megvilágítja a fény, hogy a mögötte lévő dolgok nem látszanak, tehát ez az infralámpás megoldás, ez akkor használható, hogyha szabad kilátás van nagyobb távolságra. Egyébként azt mondja a gyártó, hogy akár 300 méterig el lehet vele látni teljes sötétségben is ennek az infralámpának a 3-as fokozatát bekapcsolva. Hát szerintem ez azért túlzás. Én azt tapasztaltam, hogy inkább ilyen 50-60 méter az, ameddig ezt ténylegesen el tud világítani, és ameddig még egy értékelhető képet tud mutatni a dolgokról, de valójában igazából ez sem rossz, tehát ez is a legtöbb esetben már egy bőven elégséges távolság. És egyébként nézd meg, mutatom, nem tudom mennyire látszik itt a felvételen, hogy van neki menüje, és ott a menüben egész sok mindent be lehet állítani. Hát ebből most nem akarok belemenni, a dátum, idő, felbontás, meg még egy csomó minden beállítható. Én a legnagyobb felbontáson használtam, hiszen itt is ilyen nagy betűkkel büszkén hirdetik, hogy ez bizony 4K Ultra HD felvételek készítésére képes. Az a helyzet, hogy
hát tulajdonképpen ez igaz, hogyha hát így szó szerint vesszük a dolgot, de hát láthatjátok a felvételeken, ez a videó, hogyha most legnagyobb felbontásban, maximális felbontásban nézed otthon a telefonodon, vagy a tévéden, vagy a számítógépeden, akkor látod, hogy ez 4K-ban készült ez a videó, és hát teljes méretben vannak belerakva ezzel a kütyűvel készült videó részletek is, és hát azért látszik, hogy az nem olyan nagyon jó képminőség. Nekem az a gyanúm, hogy ténylegesen ebbe valószínű, nyilván ez csak feltételezés a részemről, de valószínű, hogy egy Full HD 1080p-s képérzékelő van benne, és akkor azt így 4-szeresére felskálázza, és akkor úgy jön ki a végére a 4K. De igazából magán a saját kijelzőjén nézve egészen jó minőségű, egészen jónak néznek ki a képek, tehát amikor nézelődsz vele ténylegesen valós időben, nem muszáj vele felvételt készíteni, akkor teljesen jó ezen a kis kijelzőn, amit látsz, és aztán a vele készült felvétel, hát az meg, látjátok, beraktam a videóba, olyan amilyen, de igazából valójában azon is látható a lényeg, látható az, ami felvételre került. Nyilván léteznek ennél jobb minőségű éjszakai felvételt készíteni képes kütyük, de az biztos, hogy nem 30 000 forintért, hanem inkább több százért. Ja, azt meg nem is mutattam, hogy egyébként mi van a csomagban. Eleve egy ilyen keményített, ilyen gyöngyvászon külsejű, de igazából ilyen formázott tokban van a cucc. Látod, a belseje is olyan, hogy így pont bele illik a kis kütyű. Szerintem ez tök jó, mert azért ez mégiscsak egy érzékenyebb műszaki eszköz, és ez a tok, ez tök jól megvédi, hogyha ebben tartod. És akkor itt a tokban belül van egy ilyen kis tárolózseb, amiben sok minden nincs, ugyanis van benne egy 2 nyelvű kínai és angol nyelvű használati útmutató, ebből igazából nagyjából mindent meg lehet tudni, amit szükséges. Most én ezt sem fogom megmutogatni, meg felolvasni, mert ezeket mind meg tudjátok ti is nézni. Szerintem egy ilyen videónak sokkal inkább az a lényege, hogy valakinek a személyes benyomását meg tud, akinek már ténylegesen volt a kezében ilyen, mielőtt te magad megvásárolnád, de én legalábbis erre szoktam az ilyen videóknál kíváncsi lenni, én is meg szoktam nézni, mielőtt megveszek valamit, review-kat, mert azt, hogy mit írnak róla, azt én is el tudom olvasni, de aki már ténylegesen kipróbálta és el tudja mondani, hogy milyen, szerintem ennek ez a lényege, úgyhogy én is most ezt csinálom ebben a videóban. Na, a lényeg, hogy van még hozzá egy ilyen rövid USB-A és USB-C végű töltőkábel, és hát tulajdonképpen ennyi minden van összesen a csomagban. Egyébként, hát ugye mivel ez egy digitális eszköz, ez árammal működik, tehát kell, hogy legyen benne elem. Ebben konkrétan akkumulátor van, méghozzá ez a fajta ilyen lítium, szerintem ez lítium-ion, talán minden esetre 2000 mAh-órás, 7,4 wattórás, 3,7 voltos, ilyen 1865-ös cella, egy darab ilyen van benne. Ez kivehető és cserélhető, de igazából nem kell kivenni, mert magában a készülékben tölthető, ugyanis itt az oldalán van egy ilyen kis kinyitható gumi ajtócska, és akkor az alatt van a töltőnyílás USB-C, illetve itt van egy microSD kártya, amit gyárilag adnak hozzá, egy Meng XV márkájú 32 gigás kártya. Igazából ezen az USB csatlakozón keresztül is le lehet tölteni róla a fájlokat, de hogyha kiveszed a kártyát, akkor egy kártyaolvasóval is be lehet másolni. És akkor itt van még a teteje, ahol pedig itt vannak a különböző kezelő gombok. Erre megint csak nem akarok kitérni, ezzel lehet az összes
funkcióját működtetni. Annyit azért hozzátennék, hogy ezek teljesen fekete ilyen gumi gombok, amivel nincs is semmi gond, mindaddig, amíg világosban akarod használni. De hát ugye ez a készülék, ez pont, hogy egy éjjellátó, tehát jó eséllyel sötétben fogod akarni használni. Sötétben viszont a fekete készüléken lévő tök fekete gombokat nem annyira könnyű meglátni. Szerintem sokkal jobb lenne, nyilván úgy többe kerülne gyártani, de lehet, hogy annyit megérne pluszban rászánni, hogy ha ezek valamilyen módon tudnának egy halványan világítani, és akkor sötétben is, amikor használod, akkor lehetne látni, meg lehetne találni ezeket a gombokat, mert így igazából leginkább be kell tanulni, mert egy tök sötétben nem fogsz látni belőle semmit. Meg a másik dolog, amit még észrevettem, ez is csak apróság, hogy ahogy így látod, itt az oldalán van 2 ilyen fül, ahova úgy adná magát, hogy egy ilyen nyakba akasztó pántot be lehessen akasztani, és akkor így nyakba akasztva, mint egy távcsövet lehetne viselni. Tulajdonképpen ezt meg is teheted, de ilyen pántot nem adnak hozzá, pedig az is egy filléres tétel lenne, de az nincs a csomagba, igazából az lehetne, de egyébként amúgy egy jó minőségben összerakott, így érzésre, meg ránézésre is jó minőségű termék, meglehetősen könnyű, amúgy szerintem egy ilyen 20-30 deka között lehet. Ja, meg még valami, itt az alján van egy ilyen szabványos fényképező gépek alján is ugyanilyen állványmenet van, ugye ezzel ilyen különböző állványokra vagy kameratalpat is rá lehet tenni, és akkor rá lehet tenni állványra is, és akkor úgy sokkal stabilabb lesz, hiszen láttátok a videó részleteimet, amit bevágtam a videóba, hogy így kézben tartva eléggé remegős a kép, mert ugye egyrészt távcsőként egy viszonylag nagy fókusztávolságra nézünk vele, másrészt meg nincsen benne stabilizálás, mert az jelentősen megdrágítaná, úgyhogy ha állványon használod, akkor sokkal stabilabb képet lehet vele elérni. És hát így néz ki a kijelzője, és akkor itt most ugye vissza is lehet rajta játszani a felvett dolgokat, itt most az egyik videót elindítottam rajta, és láthatod, hogy így egészen jól néz ki ez a kis kijelző, hogyha élőben nézed rajta a dolgokat, akkor ugyanezt a képminőséget lehet látni, teljesen megfelelő. Na és felállítottam ide egy ilyen teszt beállítást, ugye itt van az éjjellátó, beállítottam ide mögé egy kamerát, ami az éjjellátónak a kijelzőjét veszi, én meg elmegyek oda messzire a fák alá, mert olyan messzire el kell menni ahhoz, hogy egy ilyen akkora képkivágást csináljon, mivel hogy távcső, hogy normálisan látszak rajta, és akkor megnézzük, hogy így mit produkál nappal, ugyanis ez nappal is használható, hát nyilván nem az a fő funkciója, de minden esetre nappal is képes felvételeket készíteni, meg akkor elmondom, hogy mi a konklúzióm, mik a következtetéseim ezzel a kütyüvel kapcsolatban. Na, elindítottam a felvételt, úgyhogy elmegyek oda, ahova mondtam. Hát remélem sikerül eltalálnom, hogy hova kell állnom ahhoz, hogy látszak a kamerán. Szerintem nagyjából ide állítottam. Szóval a lényeg ott van egyébként bent a tető alatt. A lényeg, hogy szerintem ez egy jó kis kütyű, tehát alkalmas tulajdonképpen arra, amire ki van találva. Nyilván azt azért figyelembe kell venni, hogy ez nem egy profi kategóriás cucc, 30 000 forint körül van az ára. Én azt gondolom, hogy ha valakinek, mit tudom én, ilyen éjjeli őri feladatokra kell, vagy horgásztúrára elvinni, hogy megnézhesse, hogy mi van a túlparton, mi mozog az erdőben, vagy vadászathoz kellene tényleg azt megnézni, hogy merre jár a vad az etetésen, van-e, vagy ilyesmi, arra szerintem tökéletesen megfelel az a képminőség is. Hát láttátok, hogy milyen a képminőség, azért az nem egy csúcs szuper, nyilvánvalóan például egy YouTube videó készítéséhez ez nem egy megfelelő képminőség, de arra, hogy felismerd, hogy mi az, ami mozog a bozótba, vagy felismerd, hogy jár-e tolvaj az építkezésen, ahol éjjeli őr, vagy ilyesmi, arra szerintem ez tökéletesen elég. Úgyhogy nekem igazából a meglepetés, hogy milyen jól működik,
mert egy kicsit tartottam tőle, hogy ennyi pénzért valami használhatatlan játékszer lesz, de igazából azért árérték arányban szerintem ez teljesen rendben van. Valójában ez bőven egy használható kategória. Ahogy mondtam, a linkje a leírásban. Hogyha tetszett ez a videó és hasznos volt a számotokra, akkor kérek egy lájkot a videó alatt. Iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!